A mai részben ismét egy igazi fenevadat fogunk megismerni. A rovarvilág egyik rémséges ragadozóját, egy nagyon látványos, ritka, egyedi külsejű állatot, az egyik kedvenc hangyafajomat, melyet úgy hívnak Dasedon armigerum. Ilyen elképesztő hangyát még biztosan nem láttatok, tartsatok velünk a videó végéig. Még itt az elején fontos tisztáznunk, hogy fel vagy-e iratkozva a csatornánkra. Ha nem, akkor gyorsan keresd meg a videó alatt a feliratkozás gombot, kattints rá, és állíts be a csengőikont is, hiszen további elképesztő vadászokat, levélvágó hangyákat, és sok érdekességet fogunk még bemutatni nektek, amelyekről biztos vagyok benne, hogy te sem szeretnél lemaradni. Elképesztő a külseje, igaz? Első látásra talán nem is tűnik hangyának. A teste vörösesbarna vagy sárgásbarna, össze-vissza kiálló tüskékkel, hatalmas feje pedig szív alakú, nagy fekete szemekkel és hosszan előre nyúló rágókkal. Ez a faj a csapdarágójó hangyák közé tartozik, ahogy az Odontomachus vagy a Strumigenis fajok, tehát hosszú rágóit hirtelen összecsapva kapja el áldozatát. Nagyméretű, szív alakú fejéből is láthatjuk, hogy harapása nagyon erős, hiszen ez a fejforma hosszabb izmoknak ad helyet a fejen belül, amik erősebb harapást eredményeznek. Ráadásul, ha ez még mindig nem lenne elég szuperképesség, ez a faj polimorfis, tehát különböző méretű dolgozók jelennek meg a bolyban. A legkisebbek 4-5 mm-esek, a legnagyobbak pedig 14 mm körüliek. A királynő testhossza 15-17 mm, tehát az armigerum egy egészen nagyméretű hangyafaj. A Daseton nemzetségből az armigerumon kívül csak egyetlen másik faj ismert, de mind a kettő Dél-Amerikában őshonos, úgyhogy szép kis expedíciót kell szerveznünk, ha természetes élőhelyén szeretnénk találkozni velük. How can we get past that? Tartása csak tapasztalt hangyászoknak ajánlott, mert azon túl, hogy rendkívül látványos, ritka és érdekes hangyafaj, nagyon drága is. Nem egyszerű eltalálni az igényeiket, a természetben fákon élnek, különböző üregekben, és magas párát igényelnek, magasabbat, mint itt a videóban. Rendkívül jól másznak, apró karmaikkal kiválóan meg tudnak tapadni az érdes felületeken, faágakon, növényeken. De a csúszós felületek sem okoznak nekik gondot, hiszen lábaik egyben afféle tapadókoronként is tudnak működni, ezért még tiszta üvegről is alig lehet őket lesöpörni. Lássuk, kiből is áll a Daseton család. Az a hatalmas példány ott a királynő, neki is a dolgozókhoz hasonló, lenyűgöző külseje van. A fő különbség, hogy ő a dolgozóknál nagyobb, a tora pedig összetettebb, és két oldalt láthatjuk rajta a korábbi szárnyak mozgatóizmainak maradványait. Ezen kívül nála a széles fej tetején is vannak pontszemek, amely sok hangyafajnál az ivaros egyetek sajátossága. Nagy méretével és karakteres fekete mintázatával ő, ha lehet, még egzotikusabbnak tűnik, mint a dolgozók. Láthatjuk, mennyire sokféle méretben jelennek meg a dolgozók. Bár a kicsik inkább tűnnek aranyosnak apró rágóikkal a tekintélyes major dolgozók mellett, ez a különbözőség mégis óriási előnyt jelent ennek a fajnak a munkamegosztásban és a vadászatban is. De ebben a bolyban még szárnyasokat is láthatunk. Ez például itt egy hím, aki nem csak sötét színével különbözik a többiektől, de még hosszú rágói sincsenek. Dasetonéknál ez szokatlan dolog, de a hímnek nincs is rá szüksége, hiszen ő csak pár hétig él, nem sokkal a párzás után elpusztul, így ő nem is vadászik. Van egy szárnyas nőstényünk is, ő sokkal nagyobb nála, és éppen olyan fura külsejű, mint a többiek. Ez a túlbuzgó dolgozó éppen a szárnyaikat tisztogatja.
Láthatóan nagy becsben tartják a boly jövőjét jelentő ivaros egyedeket. Bizony kegyetlen szörnyetegek ezek, de ne felejtsük el, hogy ők is hangyák. Társas rovarok, akik nem csak együttműködnek, de törődnek is egymással. A félelmetes fegyverzetet is meg kell tisztogatni néha, és ehhez legjobban társaik értenek. A Decetonok tehát közösségi programként lenyalogatják a szennyeződéseket egymásról. Ez persze nem csak egy-egy példánynak előnyös, hanem az egész boly számára is, hiszen a hangyabolyban, ha mindenki tiszta és ápolt, és nem visz haza mindenféle szennyeződéseket, akkor kevésbé tudnak betegségek és járványok kitörni, melyek mindenkire veszélyt jelentenének. Szürreális látni, hogy ezek a fenevadak ilyen gondoskodóan bánnak egymással, ahogy másokat, úgy őket se ítéljük el első látásra. Az utódaikkal és társaikkal szemben is éppen olyan gyengédek és gondoskodóak, akár a többi hangyafaj. És ha már a tisztaságnál járunk, a hulladék logisztikájuk is ugyanolyan átgondolt, ahogy azt a hangyáknál már megszokhattuk. Igyekeznek megtalálni a lehető legbiztonságosabb helyet a különböző rovarmaradványoknak, talajrögöknek és elhullott társaik tetemének, hogy ezzel is védjék magukat a fertőzésektől. Bár ez a természetben sokkal könnyebb feladat, ott elég csak ledobni a szemetet a lombkoronáról, viszont ilyen zárt térben egész sokáig hurcolásszák ezeket fel és alá, mire sikerül megfelelő helyet találniuk nekik. Ez itt a korábban látott hímhangyának a teteme egy héttel később. Sajnos neki már lejárt az ideje, az ő maradványai is a hulladék logisztika körforgásába kerültek. A szárnyas királynő viszont még mindig él, és neki sokkal hosszabb is lesz az élettartama. A szemek mérete legtöbbször arra utal a hangyáknál, hogy mennyire lát jól az adott faj. A Decetonoknak feltűnően nagy szemeik vannak, és kiváló látásuknak nagy hasznát is veszik vadászataik során. Képesek követni a mozgást, és fel tudják mérni, hogy az adott élőlény egy levadászható rovar, vagy egy fenyegetést jelentő ellenség. Bár ezeknek a tekintélyes vadászoknak kevés ellenfele akad a dzsungelben, hiszen erős rágóikkal maguknál jóval nagyobb állatokat is képesek leteríteni. Lássuk, hogyan vadásznak a Decetonok. 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Az eleség ezúttal Tücsök lesz, aki szintén nagyobb és nehezebb is náluk. A dolgozók hamar kiszúrták és követni kezdték. De a Tücsök viszonylag gyorsan mozog és elmenekül előlük. Viszont a dolgozók követik őt, és módszeresen igyekeznek nyakon csípni rágójukkal. A Tücsök egyelőre kitér előlük, és a terrárium egy nyugodtabb részére menekül. Itt aztán egészen megnyugszik, nem is sejti, hogy a faágak között könnyen sarokba szoríthatja magát. A Decetonok villámgyorsan cselekednek. Egyszerre rohanják le, rágóikat összecsapják és odaszegezik a Tücsköt, ahol van. Igyekeznek kifeszíteni, amíg a többi dolgozó a még szabad végtagjait támadja. A Tücsöknek esélye sem volt. Bár alapvetően magányos vadászok,
Most mégis lenyűgöző együttműködést láthatunk közöttük. Azok a dolgozók, amelyek először kapták el, továbbra is fegyelmezetten tartják, és most már el nem eresztik egészen addig, amíg a többiek nem végeznek vele. Kedves kis szörnyetegeink bizony nagyon elemükben érzik most magukat, minden részletükben erre a hatékony vadászatra fejlődtek ki az evolúció rögös útvesztőiből. A megsebzett részeken közben szivárog a vérnyirok, amit egyes dolgozók már is enni kezdenek, míg mások elégedetten tisztogatják csápjaikat a lakoma láttán. Amint elbántak a tücsökkel, az erős rágók szorítása enyhül, és elkezdik feldarabolni zsákmányukat. Egyesek ollószerűen aprítják, mások széthúzzák, megint mások pedig felnyalogatják a kifolyó nedveket. Hát, mit nem mondjak, azt hiszem most már értitek, miért szörnyetegezem őket már a videó elejétől. Kaptak egy másik tücsköt is, illetve egy lisztkukacot, akiket szintén villámgyorsan levadáztak. A jól bevált taktika itt is ugyanannyira hatásosnak bizonyult. A legnagyobb dolgozók elkapták és megbékjózták, a többiek pedig addig támadták, amíg le nem terítették teljesen. Közben a kisebb dolgozók is odagyűltek, és felnyalogatták a kifolyó nedveket. De a lisztkukacccal folyó furcsa harc közben még azt is láthatjuk, amint az egyik nagyobb dolgozó a mérgét használja. Miközben rágóival szorítja és erős lábaival kitámasztja magát, potrohát maga alá fordítja, és láthatóan keresi a kukac páncélzatán azt a gyenge pontot, ahová be tudja szúrni fullánkját. Mikor sikerrel jár, a bénító méreg már is terjedni kezd a kukac testében, és végleg megpecsételi a sorsát. Az elejtett tetemeket később a fészek közelébe vitték, ahol közösen lakmároztak belőle. A harc és a lakoma után pedig ismét mosakodás következik, hiszen meg kell tisztítani egymást a harc porától és mindenféle rovar belsőségektől. Szinte minden részét elfogyasztották prédáiknak, másnapra már alig maradt valami felismerhetetlen maradvány a tücsökből. Mivel vadászatkor főleg a látásukra hagyatkoznak, ezért szinte csak nappal ejtenek zsákmányt, az éjszakai rovarok tehát némileg biztonságban érezhetik magukat ezektől a kegyetlen szörnyetegektől. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, iratkozz fel a csatornára és kapcsold be a csengőikont, mert nagyon sok elképesztő hatlábút tartogatok még nektek.